Quagliarella egészen mélyről indul. Marchisio. Szép az összjáték. Vidal. Ott a lövés és a gól! Hát Marchisióra mindig lehet számítani. A 6. gólja ebben a szezonban Claudio Marchisionak. Középpályásként elsősorban nem a gólszerzés lenne a feladata, sokkal inkább Matri vagy a most pályán lévő Quagliarella munkája lenne. Hogyha kell, akkor elvégzi helyettük is Marchisio. Szenzációs formában játszik az egész szezonban. És ahogyan a Milán ellen is ő törte föl a védekező csapat hátsó alakzatát az utolsó percekben. Most olyan sokat nem is kellett erre várni. A 73. percben kicsit hagyják csak üresen Marchisiót, befordul Rodríguez mellett, és nagyon pontosan kilövi a kapu bal alsó sarkát. Pepe. Quagliarella, eddig nagyon szép a támadás. Giaccherini! És kis hiány bepattant róla, 11-es a bíró. És még lehet, hogy Antoniolinak ad is valamilyen lapot. Kérdés csak az, hogy milyen színűt. Mert hogyha igen, hogyha ezért lapot ad, akkor az kiállítás. Érdekes döntés. Kiállítja Francesco Antoniolit a bíró. Ez óriási érvágás a Cesena-nak. Érdemes lesz majd visszanézni, hogy mi történt. Giaccherinit, aki tavaly még játékos társa volt a Cesena-ban. Antonioli befejezte a reklamálást, lemegy. És ugye azon gondolkozom, hogy nincsen csere lehetősége több. A Cesena-nak valamelyik mezőnyjátékosnak kell beállnia. Igen, mert Malongát becserélte, majd lecserélte az edző. Arrigoninak most arról kell döntenie, hogy melyik mezőnyjátékos a legjobb a kapuban. Hát átesett Giaccherini Antoniolin, de az az érzésem, hogy túl szigorú volt a bíró ennél az esetnél. Arrigoni, vajon kinek adja oda a mezét? Antonioli. Rodríguez készülődik. Mutóiak is csak mosolyognak az eseten. Antonioli elugrani sem tudott volna már nagyon Giaccherini elől. Az én megítélésem szerint ez nem 11-es. Kiállítás meg aztán végképp nem. De hát, hogyha befújta a 11-est a bíró, akkor persze a következetesség miatt a piros lap is indokolt. De így egyik sem volt. Na nézzük. Vidal a labda mögött. És milyen kapus Rodríguez. Vidal. Belövi. Hát nem jó kapus. Ez kiderült ennyiből is. Hiányoztak a hálóőrökre jellemző mozdulatok. A második gólja az új igazolásnak ebben a szezonban. Vidal rendkívül sokoldalú játékos, itt még egyszer a 11-es szituációt láthatjuk. Majd azt, ahogyan értékesítette a büntetőt Vidal.